Garfield. Magyar hangok: Kerekes József, Cvetkó Sándor. Magyar szöveg: Nagy Péter. Hangmérnök: Hidvégi Csaba. Vágó: Horváth István. Rendezőasszisztens: Szász Andrea. Gyártásvezető: Rába Ildikó. Szinkronrendező: Ulman Gábor. Producer: Kovács Zsolt. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette. Kutyaszorítóban. Fenyő! Szomorú fűz! Fügefa! Most jön egy kis szünet, de mindjárt folytatjuk. Mondjon egy fafajtát és megdobjuk egy citromos habos süteménnyel. John mindig is nagyon csípte a komoly intellektuális tévéműsorokat. A hírek után folytatjuk a Mondjon egy fafajtát, és megdobjuk egy citromos habos süteménnyelt. Ma lép életbe a város új kutyatartási törvénye. Minden kutya, amelyen nincs nyakörv, mostantól kóbornak számít, és a sintértelepre viszik. Ó, majdnem elfelejtettem. Vettem Ubulnak egy nyakörvet, amit fel is kell raknom. További híreink. Akadozik a forgalom az autópályán egy baleset miatt. Állítólag a haladást egy a baleset során kidőlt szilfa akadályozza. Tudom, hogy utálod, de muszáj feltennem. Ha elkapnak nélküle, mész a sintértelepre. Ó, azt én nem élném túl. Nem, erre még én sem lennék képes. Úgy, és most tovább nézem a kedvenc műsoromat. A Mondjon egy fafajtát, és megdobjuk egy citromos habos süteménnyelt. Ehhez csak gratulálni tudok. Remélem, nem maradtam le semmiről. Én meg inkább azt teszem, amihez a legjobban értek. Nem fogom eldobni a botot. Nem, a labdát sem fogom eldobni. Sőt, a labdát még annyira sincs kedvem eldobni, mint a botot. Nem, a műcsontot sem akarom eldobni. Bármilyen nehéz is lehet elhinni. A műcsontot még annyira sincs kedvem eldobni, mint az előbb a labdát vagy a botot. Tudod, mit dobnék el szívesen? Ezt te akartad. Leesett a nyakörve. Oda kint van, ahol vadásznak a nyakörv nélküli kutyákra, hogy bevigyék a sintértelepre. Nem az én bajom. Ott egy másik. Nyakörv nélkül. Előlem, aztán nem menekülsz. Hé, nézz a lábad elé! Sajnálom, ez a törvény. Náj, még mindig nem alszom. De miért nem tudok elaludni? Csak nem azért, mert bánt, hogy Ubul nyakörv nélkül szaladgál szabadon. Nem az én hibám, hogy lejött, amikor kirúgtam az ajtón. De miért nem tudok aludni? Na jó, megyek, eszem valamit. Ez oltári. Ilyen nincs. Douglas fenyő! Ez fáj.
Juhaj! Nem bírom! Gombásom lett! Sajnálom, Mr. Fazblatt. Beszéltem a bírókkal, és ők is azt mondják, hogy a gombásom lett nem egy fafajta, ezért nem dobhatjuk meg egy citromos süteménnyel. Jöjjön az otthoni játékunk, ahol egy szerencsés néző játszhat mondjon egy fafajtát, és megdobjuk egy citromos habos süteménnyel. Otthoni játék? Szóval valakit megdobnak egy citromos habos sütivel, csak mert annyit mond, lucfenyő? Egy pillanat! Igen? Szuper! Végre nyertél, erre ezt kapod. Mindjárt terültek vacsorához. Kerítsd elő Ubult. Hé, Ubul. Hát ő nincs itt, úgyhogy együnk. Hol van Ubul? Nem kapsz vacsorát, míg Ubul elő nem kerül. De ez nem igazság. Én itt vagyok, éhes vagyok. Komolyan mondom, Garfield. Nem vacsizunk, amíg Ubul elő nem került. Menj és keresd meg. De én... Meg fogom találni. Ubul, Ubul, ha-hó, Ubul, Ubul, Ubul. Ha-hó, te agyatlanból, ha fészek. Ha a kutyádat keresed, úgy láttam, hogy elvitték a telepre. Én is ettől féltem. Hát, itt vagyok. Tessék, besétálok egy kutyákkal teli épületbe, önként és dalolva. Bocs, cicus, látod a táblát? Macskáknak tilos a belépés. Nézd, anyu! Valaki kidobott egy aranyos kis cicát. Hát, biztos úgy gondolták, hogy túl kövér. Hé, azért maga sem kifejezetten az a top modell alkat, hölgyem. Na jó, nem akartam ilyesmihez nyúlni, de talán ez az egyetlen útja annak, hogy a nyakörvet ráadjam Ubulra. Nézzük, hát ha így már elmegyek egy kutyának. Nem nézek ki elég ostobán. Nem értem, hogy képesek egész nap ezt csinálni a kutyák? Nincs késő ahhoz, hogy kóbor kutyát keres. Csak egyet kell behoznom, hogy teljesítsem a napi kvótát. Wow. Kóbor kutya nyakörv nélkül. Wow, és dupla wow. No megvagy! Elkapott. Gyerünk, kutyi! Itt a helyed! A helyzeted nem reménytelen, Ubul. Nappal pontosan olyan, mint egy agyatlan, semmire kellő ostoba kutya. De olyankor, amikor baj van a láthatáron, azonnal képes átalakulni. Szuper Garfieldé! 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 Elég! Dugd vissza azt a nyelvet oda, ahol találtad. Elég! Nyugi vagy, itt hagylak, Ubul. Na jó. És most vedd fel, hogy kijuthassunk. Hogy én hogy jutok ki? Bízd csak ide. Először is csapjál zajt. Hé, mi ez a lárma, mi van? Mi csak? De hát ezen van nyakör. Hadd nézzem meg közelebbről. John Arbuckle, és a címe is ott van. Ez biztos nem volt rajta, amikor behoztam. Jobb lesz, ha azonnal visszaviszlek Mr. Arbuckle-nek, és elnézést kérek. Engedjenek ki! Nekem nem kellene itt lennem. Ha-ó!
Miau, miau, miau. Viszlát el! Miau, miau, miau. Miau. Egy macska? Hogy került ide egy macska? Nem lenne szabad itt lenned. Igaz. Nyissa ki az ajtót és engedjen ki. Kinyitom az ajtót és kiengedlek. Amint visszajött. Nála van az egyetlen kulcs. Hé, nem hagyhat itt, mint valami kutyát. Én nem vagyok kutya. A kutyák randák, a kutyák undorítóak. Ostoba, semmire kellő teremtések. Idióták! Itt minden tele van kutyákkal. Körülvettek ezek a... Én nem úgy értettem, amit az előbb hallottatok, azt nem rátok mondtam. Imádom a kutyákat, sőt, én is az vagyok, értitek? Egy kutya. Nem vettétek be a dolgot, igaz? Nézzétek, szeretném megragadni ezt az alkalmat, hogy elnézést kérjek tőletek. Nagyon sajnálom ezt az egészet, Mr. Arbuckle. Semmi baj, köszönöm, hogy hazahozta a kutyámat. Hát itt voltál, Ubu. Már csak azt kéne tudnom, hogy... Hol van Garfield? Igen, lemerem fogadni, hogy most valahol pompásan érzi magát. Segítség! Segítség! Valaki mentsen meg!